hogy milyen nagy az Úr, és honnan emelt ki engem. Dicsőség neki. Nem is honnan kezdjem. Nem vagyok a szavak embere. Én elmondom nektek. Az elején. Hát nem volt egy... Vannak, akik ma ismernek engemet, vannak, akik még nem. Nem volt egy példás életem, és ez még finoman fogalmaztam. Ugye? Hát elég nagyon bűnös életet éltem. Mindenben elszállítom, majdnem csak minden. Sajnos a legfőbb bűn a kábítószer, csavargás, családban nem törődés. Ugye? Drágám, de hál' Istennek, a feleségem is erős volt, és kitartott mellettem. Halleluja! Halleluja! Ennek az állást megíttuk, mert sajnos börtönbe is kerültem. De az Úr akkor se hagyott el minket, mindig ott volt körülöttünk. Biztos mondhatom nektek, hogy mindig ott volt körülöttünk. Az egész család, és köszönöm, hogy gyülekezetnek is, hogy imádkoztak sokat értem. Most szeretném megköszönni mindenkinek. A család is nagy támogatást felé. Testvérem is Csabi, aki mi levelekbe is igéket írt nekem és erősített, így nem szabad elfordulnom Istentől. Amen. Sajnos igazi lelkém nem értettem meg, értettem én, hogy világember, hogy hiszek én Istenben, szokásos. Most nem tudtam az igaz lelkét ennek. De kijöttem, hál' Istennek, és eljöttem a gyülekezetbe, ugye, hogy megígértem, hogy eljövök, megtérek. És sajnos amíg a szívet értem meg, akkor még nem csak így magam, hogy jó lesz így, mert megfogom Isten, nem igaz szívből volt. Tehát megint visszaestem kábítószerbe, csavargásba. Ezt úgy kell érteni, hogy ha elmentem, 2 napig elmentem, nem voltam otthon. Sajnos már van 2 szép nagy gyerekem, hála Istennek. Halleluja! Most tudom, nehéz így elmondani. Pedig telem a szívem örömmel már most. Halleluja! És anyám is eljöttem, hogy győzködött, hogy gyere fiam. Nem megyek, majd elmegyek, majd ha úgy érzem elmegyek. Ez az általános szöveg, hogy majd elmegyek. De vasárnap megint csak mondtam, menjek. Hazamentem akkor is 2 nap után, ugye? Nem voltam otthon. Mondom, jó, elmegyek. 1:30 volt, aludtam az ágyban, felkeltem. Azt szóltam, hogy gyere, menjünk. Jó, mondom, elmegyek. De hogy öltöztem, már valamit éreztem, hogy most más. Hogy öltöztem fel, annál jobban akartam jönni. És jöttem a gyülekezetben, hála Istennek. És nagyon jó volt. Miután Pisti barátom szólt, hogy jöjjünk ki. Imádkozzunk, igaz? Ugye úgy volt? Emlékszel rá? Nem, te? Igen, ő szolgált, aha. És kérdezted, hogy mi imádkozzunk. Emlékszel rá? Csabi is itt volt, Csabi ugye emlékszel rá? Emlékszek. És mondtam neked, hogy imádkozunk, szükségem van Istenre. És azért te, Csabi, Norbi, testvérünk, és imádkoztak érte, és akkor már éreztem, megnyílt a szívem. Eddig is ott volt az életemben, Jézus meg segített, de nem körülöttem, most éreztem, most belém költözött. Halleluja! Jézus Krisztus. Halleluja! És érzem, most teljesen más, teljesen olyan érzés, mintha egy világosság lett volna, és nem is tudom, hogy eddig egy sötétségbe éltem, nem. Most már nehéz felfogni, hogy vak voltam eddig. Nem láttam, hogy nincs más út, csak Isten. Halleluja! Isten az út. De hál' Istennek megértettem, most már szívemben van. Halleluja! Jézus Krisztus. Halleluja! Dicsőség az Úrnak. És azóta megváltozott az életem. Testvérem, teljesen megváltozott. Teljesen más a felfogásom, teljesen más a látási módom. Minden más.
boldog vagyok, boldog a családunk. Halleluja. Ezt az édést ti is ismeritek, ezt az édést, hogy mindenkinek kívánom, hogy ismerje meg ezt az édést, aki még nem ismeri, mert ez csodálatos. És nincs más út, csak az Isten, csak Jézus Krisztus. Testvéreim. Már akkor alig vártam azt akartam, hogy most akkor merítsenek be. Nem tudom, most akartam. És erre megszólalt Pisti barátunk, hogy ki akar bemerítkőzni. Egyből tettem be kezemet, hogy én akarok bemerítkőzni. És azóta várom ezt a percet, ezt a napot, mert énnek eddig is már elfordultam a bűntől, és már hátat betettem neki, hogy már nem is nézek rá, de ez olyan, mintha az élet feletne a pontot, hogy mint egy szennyes vált voltam eddig, hogy le akarom már dobni magamról, nem kell az a bűnös élet, nem kell. Halleluja. És biztos akarok nézni, ahonnan jöttem. És akik ismernek, lehet azt mondják, hogy furcsa ez, de azoknak mondom, testvérem, nem az a furcsa, az a, ti vagytok a furcsák, hogy nem akarod megengedni Jézus Krisztus a szívedbe. Mert be kell engedni. Amen. Dicsőség az Úrnak. Hát ennyit szerettem volna mondani nektek. Halleluja. Az Úré a dicsőség. Az Úr áldjon meg. Téged, testvérem, a családodat. És használ az Úr téged az ő munkájában. Halleluja. Halleluja.